Nagyapám megtanult állva aludni. Én is egyszer elaludtam állva. Képes voltam rá, komolyan. De hogy? Utast rengeteget látunk, még működött a gumigyár, jöttek, és beszéltem a faszhoz, mondta a csáva, aki jut, hagyja, tehát az állva alszik, mint a lovak. Mondom, mi? És állva elaludtak. És egyszer annyira fáradt voltam, hogy szintén vonaton volt, és arra ébredtem, hogy elaludtam. De hogy a hátadat állva, nem. Álltam, és arra ébredtem, mint mikor így megbiccen a fejed, de a lábad nem csuklott, tehát álltál arra, mint mikor ülve így a fejed megbőles fejemet, és azt gondolom, elaludtam konkrétan. De jó, hogy nem úgy állva el tudtam aludni. Az megvan, amikor tudod, a jegyellenőr, így tudod, ilyen mozdulatlan egyenes testtel a fékezésnél, így mint egy zászló erre. Fotózkodnak benne, mint a madamtűszóban. Nézd, kiraktak a gajdosra egy viaszbábút. Nem, mint Angliában a palota előtt, tudod, az őrökkel. Na, azokkal. Hát azoknak felfeláll a feje. És te meg lebólintottál? Hát arra ébredtem. Ja.